Ki ne szeretne a nagynyári forróságban jéghideg limonádét szürcsölni. Én személy szerint nagyon szeretem őket, a kissé savanykás ízük miatt pedig egyből könnyebb elviselni a forróságot. Sziasztok! Üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma 3 frissítő limonádé receptet mutatok nektek, amiket biztosan imádni fogtok. Miután kissé megmasszíroztuk, kifacsarunk annyi narancsot, hogy 300 ml narancslevet kapjunk, valamint annyi citromot, hogy 250 ml citromlevünk legyen. Egy edénybe öntünk 200 g cukrot és 250 ml vizet, majd szirupot készítünk belőle, de nem kell, hogy sűrű legyen. Ha a cukor elolvadt a vízben, akkor hozzáöntjük a narancslevet, valamint a citromlevet, és 1-2 percig hagyjuk még főni. Ha letelt, akkor húzzuk le a hőről és hagyjuk kissé kihűlni, majd öntsük narancs és lime vagy citromszeletekkel borított kancsóba. Dobjunk melléjük pár darab mentalevelet, amit kissé törjünk meg vagy tépjünk el, hogy még jobban kijöjjön az ízük, és legvégül adjunk hozzá 900 ml hideg vizet. Fogyasztásig tároljuk hűtőben. A második limonádénkhoz szükségünk lesz 250 g áfonyára, amit alaposan megmostunk, 150 g cukorra, és 250 ml hideg vízre. Ezeket mind tegyük egy turmixba, és magas fokozaton legalább 1 percig pürésítsük. Ezután szűrjük át, hogy ne legyen darabos a limonádé, de hogyha titeket nem zavar, akkor ezt a lépést nyugodtan ki is hagyhatjátok. Öntsük kancsóba, majd adjunk hozzá 150 ml citromlevet és 800 ml hideg vizet. A harmadik limonádénkhoz a turmixba tegyünk 900 g görögdinnye húst. Nem baj, ha benne vannak a magok, úgyis át fogjuk szűrni a végén. Hozzáadunk 50-60 g cukrot, de ez függ a dinnye édességétől is, valamint 500 ml hideg vizet adagolunk hozzá, és alaposan összeturmixoljuk. Leszűrjük, majd kancsóba öntjük. Hozzáadunk 125 ml citromlevet és 100 ml lime levet, és alaposan elkeverjük. Mind a 3 limonádét jégkockával, gyümölcsökkel és friss mentával szolgáljuk fel. Ha szeretnétek, tehettek hozzá alkoholt is, így tökéletes koktélokká válnak, de én azt javaslom, hogy semmiképp se boltban vásárolt narancs és citromlevet vegyétek és azt használjátok fel, megéri saját magatoknak facsarni.
Ha esetleg nem vagytok elégedettek az édesség-savanyúság arányával, akkor nyugodtan változtassátok meg úgy a receptet, ahogy nektek jobban ízlik. El is készült ez a 3 egyszerű, de fantasztikusan frissítő limonádé, ami köszönhetően a friss gyümölcsöknek egytől egyig tele vannak vitaminokkal. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a következő receptről sem. Jó limonádézást és további szép napot kívánunk!